Legutóbb már beszéltem az OLED és a MILED közötti különbségekről, most pedig a kijelző technológiák jelenlegi Mekkájával egy QD OLED panellel felszerelt 4K-s monitor is eljutott hozzám az EOS-től, az Agon Pro AG276 UZD képében. Ha fontos számodra a pontos színmegjelenítés, a 4K 240 Hz-es felbontás, a verhetetlen kontrasztarány, vagy csak egyszerűen szeretnél többet tudni az OLED technológiáról, akkor érdemes velem tartanod. Az Agon Pro AG276 UZD specifikációi már papíron is lenyűgözők, képességeiről pedig az is tanúbizonyságot tesz, hogy a korábbi 2K-s modellek 2023-ban Red Dot kitüntetést is kaptak. Az idei modell 4K-ra tolja fel a felbontást, és 240 Hz-es képfrissítésre is képes a megfelelő hardveres támogatás mellett. Ha pedig a színalkotásra használt Quantum Dot réteget is bevesszük a képletbe, szinte biztosak lehetünk abban, hogy a pazartól is jobb látványban lesz részünk. Persze, mint mindennek, ennek is megvannak a maga hátrányai, amikre ki fogok térni. Ne kerülgessük a forrókását, kezdjük a legfontosabbal, a beégéssel. Mivel az OLED kijelző nevéből adódóan is organikus anyagokat használ, ezek az idő elteltével előregedhetnek. Ezen az sem segít, hogy a pixelek színmegjelenítését az áramerősség folyamatos változtatásával lehet elérni, ami jelentős hőt termel, pláne akkor, hogyha a fényerőt magasabb szintre tolja a felhasználó, vagy az adott kijelző HDR vezérlője. Az idő előtti beégés okozója pont a hőtermelés, amit a gyártók aktív ventilátoros vagy passzív, többnyire grafin alapú hűtéssel oldanak meg. Aktív hűtéssel a monitorok igencsak hangosak tudnak lenni, itt azonban az EOS a passzív hűtés mellett döntött. Ezen felül persze az OLED Care funkciókészletben rengeteg technológia segít abban, hogy mindezt elkerüljük. Az egyik ilyen funkció a pixel orbiting, aminek következtében a képernyőn megjelenített tartalom folyamatos mozgásban van, hol kevésbé észrevehető, hol pedig látványosabb módon. Továbbá logóvédelem, túlmelegedésvédelem, peremfényerő csökkentés, pixel frissítés és beépített képernyő kímélő is elérhető, amik mind-mind a kijelző élettartamát hosszabbítják meg. Sőt, 3 év beégési garancia is jár az EOS OLED monitorja mellé, így ha idő előtt történne meg a beégés, a gyártó vagy kicseréli a monitort, vagy annak a paneljét. 4 óra használatot követően a monitor például minden alkalommal pixel frissítést javasol, amit a következő kikapcsolást követően meg is csinál. Ez nagyjából 10 percet vesz igénybe. A leghatékonyabb megoldás a beégéssel szemben még így is a fényerő csökkentése, azonban ezt HDR módban nem tudjuk beállítani, csak a Windows SDR fényerejét tudjuk visszacsökkenteni, ami azért még így is több, mint a semmi. Tapasztalatból tudom, hogy a beégés eléggé kellemetlen tud lenni, ilyenkor ugyanis az egyes előregedett vagy beégett pixelek visszacsökkentett fényereje jelentősen meg tudja változtatni a kijelző színreprodukálását, így minden védelmet érdemes bekapcsolni. A monitor képalkotása azonban valamelyest eltér az OLED-től vagy VOLED-től. A VOLED panelek fehér ledekből állítják elő a színeket, és az alpixelek elosztása is hasonlít a hagyományos LCD-hez, hiszen ugyanúgy piros, zöld, kék fényszínű oszlopok kaptak helyet egymás mellett, annyi különbséggel, hogy egy extra fehér oszlopot is besörítettek ezek mellé, ami elsősorban a fényerő szabályozásért felel. Erre azért van szükség, mert a fehér fényből a színerőállítás jelentős veszteséggel jár. A QD OLED ettől már fejlettebb és fizikailag vékonyabb is. Ebben a rétegben méretben eltérő, nanométeres nagyságú kvantumpontok találhatók, amik a beérkező kék fényt energia hatására zöld és piros színekre változtatják meg, míg a kék színt egyszerűen csak átengedik. Ez kevesebb energiaveszteséggel jár, így a színek telítettebbek és erősebbek, mint egy sima VOLED panelen, cserébe a QD OLED réteg miatt a külső fények lilás tükröződéssel törnek meg a kijelzőn. A kijelző a gyártó adatai szerint SDR módban 250 nites, HDR módban pedig 450 nites fényerőre képes, még a maximum csúcsérték Peak HDR módban csökkentett területen elérheti az akár 1000 nitet is. A VESA True Black 400 ebben az esetben arra céloz, hogy a monitor fényereje teljes képernyőn meghaladja a 400 nitet, miközben a feketék és valósághűek maradnak. A kontrasztarány gyakorlatilag végtelen, számszerűen pedig 1,5 millió az 1-hez arányú. A gyártó kalibrálási bizonylata alapján hihetetlenül színhű, ami a gyakorlatban is igaz rá. A nálam járt modell az sRGB szintér 100%-át, a P3 99,5%-át, az Adobe RGB-nek pedig a 97,2%-át fedi le, így fotósok és videósok is bátran használhatják. Erre a Colibri Display Pro HL colorimeterrel is rámértem, panel natív módban, amik alátámasztják az állítottakat, annak ellenére, hogy a gyártói mérést sRGB módban készítették el.
A mini LED-es monitorokkal ellentétben itt a Windows HDR kalibrátorán kívül másra nem is nagyon lesz szükségünk. Elég csak a fekete értékét és a csúcsfényerőt beállítanunk, valamint a színterítettséget legalább 30%-ra felvennünk, és már is élvezhetjük a HDR élményt. Erre azért van szükség, mert HDR módban a Windows átáll a BT2100-as színtérre, és bekapcsol a Windows ACM funkciója, ami visszaszorítja a színterítettséget, ezáltal fakobbá téve a képet. Ezt kikerülni csak azzal lehet, ha 30 vagy inkább 100%-ra állítjuk a HDR telítettséget, ami nagyjából vissza is állítja a színmegjelenítést a panel natív módhoz közeli állapotra. Ez minden HDR képes monitornál így működik a Windows miatt, és csak az SDR anyagokat befolyásolja. HDR-nél ez a hiba nem jelentkezik. A másik érdekesség, hogy ebben a módban a monitor fehér egyensúlya a 6500 kelvinről valamiért visszaesik 6300 kelvinre. A fehér egyensúlyt ilyenkor érdemes 6700 és 6900 kelvin közötti értékre állítani. Erre egyébként egy colorimeterrel is rámértem, ami alá is támasztja az észrevételemet. A másik furcsaság, hogy a piros színeket a monitor HDR módban inkább narancssárgásra jeleníti meg, a zöldet pedig inkább ilyen zöldes-sárgán, amit az automata és a lezárt színkezelés miatt nem igazán tudunk helyrehozni utólagosan sem. Ennek a valódi okára nem jöttem rá, de valószínűleg a monitor HDR beállításaival lehet valami, mert a jelenséget egy androidos setupboxon is egyszerűen tudtam reprodukálni. A monitornak nem csak a kijelzője kiváló, hanem a portkínálata is. A külső FSP tápegység csatlakozásán kívül két 45 gigabites HDMI 2.1 bemenet, egy UHBR 20-as 80 gigabites DisplayPort 2.1 bemenet, egy 65 voltos töltést is támogató USB-C port, egy USB-B kimenet, valamint két 3.0-ás USB-A kimenet és egy jack kimenet is található. Sőt, a monitorban egy KVM switch is helyet kapott, így ha a monitorba kötjük a perifériáinkat, akár egyszerre több gépen is használhatjuk azokat, mindaddig, amíg a számítógépek az AG276 UZD-re csatlakoznak. Kivitelezésre kellően vékony, és még az elványa is egészen dizájnos. Ez utóbbi lehetővé teszi a kijelző magasságának, dőlésszögének és elforgatásának beállítását, ráadásul az elvány egyetlen mozdulattal csatlakoztatható a kijelző hátuljába. Nice! A monitor beépített hangszórókkal is rendelkezik, amikből az OLED tévékből is ismert fazék hang köszön vissza. A kijelző vékonyságának ez az ára, valamint az egyenletlen súlyelosztás, ugyanis ha nem a gyári elványt használjuk, akkor a monitor hajlamos előre dőlni, mivel a teljes 5 kg-os tömege alulra koncentrálódik. Ezt egy processzordobozzal támasztottam meg, ami a kicsi felülete ellenére könnyedén megtartja a ránehezedő súlyt. Kisebb extraként a monitor hátulján egy ötszögletű ARGB világítás is helyet kapott, ami a TP Vision Philips termékeivel ellentétben nem szinkronizálható a képmegjelenítéssel, de így is egész hangulatos. A használati élménye pedig messze felülmúl minden LCD kijelzőt. Ne értsetek félre, a mini LED nagyon is jól néz ki egy hagyományos LCD-hez képest, de az OLED egy teljesen más kategóriába versenyzik. Az SDR tartalom a végtelen kontrasztarány miatt szinte teljesen olyan, mintha HDR-be lenne megjelenítve, annyi különbséggel, hogy a fényerő vissza van csökkentve. HDR-ben pedig a színtelítettség még a korábbi említett hiba ellenére is felülmúr minden más megoldást. Egy 1080p-s kijelzőhöz képest a 4K hatalmas látványjavulást eredményez, de még a 2K-hoz képest is észlelhető az előrelépés. A 240 Hz ellenben a 180 Hz-hez képest már nem annyira látványos előrelépés, mint mondjuk a 144-ről a 180 Hz. Ellenben a változást inkább a monitor válasz idejében vettem észre, ami szinte azonnalinak érződik. Ráadásul a VA panelekre igencsak, az IPS panelekre már kevésbé jellemző ghosting is teljesen eltűnik. A monitor adaptív szinkronizációval is rendelkezik, G-Sync és FreeSync kompatibilis, azonban a magas képfrissítés és az OLED technológia miatt enyhe vibrálásra is hajlamos a kijelző. A legjobb használati élményt viszont csak 5000-es RTX kártyával lehet elérni, ugyanis csak ezek a VGA-k támogatják az UHBR 20-as szabványt. Minden más esetben akár AMD-t, akár régebbi Nvidia-t használunk, nem fogjuk tudni kihasználni a monitor teljes képességeit. Ilyenkor ugyanis bekapcsol a DSC mód, ami tömörítetten, de elméletileg vesztességmentesen továbbítja a jelet a VGA-ból a kijelzőre, azonban a képfrissítési szinkronizálással kapcsolatban problémák léphetnek fel. Az AG276 UZD 12 bites színmegjelenítésre is képes, de csak Nvidia kártyákon. A monitor menüje könnyen kezelhető, hála a joysticknek, ráadásul több beállítási lehetőséget rejt, mint egy hagyományos monitor.
sRGB, panelnatív és DCI-P3 módok is elérhetők, de a színeket csak a panelnatív módban tudjuk állítani. Bekapcsolt HDR esetén viszont más megoldásokhoz hasonlóan a színbeállítások is letiltásra kerülnek. Persze célkereszt itt is van, és az OLED Care funkcióit is bármikor elérhetjük. Ha valaki így sem szeretne a monitor hátuljához nyúlni, az AOC G-menü segítségével szintén elvégezheti a beállításokat, vagy akár frissítheti a monitor firmware-jét is. Több szó mint 100, az Agon Pro AG276 UZD egy kiváló 4K-s monitor, ami 240 Hz-es képfrissítést és hibátlan látványt nyújt. A 4K 240 Hz-ért ilyen képességekkel nem sok hasonló vagy olcsóbb megoldást található a piacon. 27 szorért soknak tűnhet ez az ár, pláne egy tévéhez képest, de ennek a célközönsége is más. A beégés kockázata fennáll, így az árat is mindenkinek ez alapján érdemes mérlegelnie, viszont én mindezek ellenére is csak ajánlani tudom az AOC QD OLED-es monitorját. A tesztpéldányt köszönöm az AOC képviseletének, nektek pedig köszönöm a figyelmeteket. Én Balázs voltam, hamarosan újra találkozunk. Sziasztok!